vulkanikus területen vagyunk, alapvetően a Mátra az andezit vulkán nagyrészt. Van egy-két riolitos folt, de itt a Gyöngyöspata környékén az andezita egyeduralkodó. De mivel a hegységnek ez a része egy olyan szakaszba épült fel, amikor a vulkáni utóműködés is nagyon gazdag volt, ezért nem azt kell elképzelni, hogy 10 kilométerek hosszat ugyanaz az andezit van, ugyanaz a szín, ugyanaz egy kiömlés állapot, hanem rengeteg utótevékenység volt, akár szort is, akár kiömlési lávák. A Patának Szűcsinek a legnagyobb különlegessége, úgy érzem, amiatt a borok olyanok, amilyenek, ha megfelelően gondozzuk a szőlőt, persze csak akkor, az a kettősség, hogy itt van ez a vulkanizmus, ami eleve sokszínű, és amellett vannak üledékes kőzetek. Ez szerintem a csoda, amellett egy nagyon védett klíma, van egy ilyen télállósági zónabesorolás az országban, ez hasonlóan télálló úgymond, vagy fagyálló növények is megélnek itt, tehát egy nagyon védett fekvés északról, északnyugatról, ahonnan jönnének be a hidegbetörések, a frontok, onnan véd minket egy 800 méteres hegykoszorú nyugati Mátra, Tóthegyes, a Muzsla, mind 800-as csúcsok. Úgyhogy szerintem a klíma is szuper, de az igazi varázslat az nem a klíma, hanem a talaj. A bioműveléstől én azt várom például konkrétan, hogy alacsonyabb alkoholfok mellett is ugyanaz a teljes ízek kialakuljanak már ugye hamarabb a szőlőbe. És ez sok kolléga tapasztalata, tehát ebbe bízom, hogy nálam is ez fog történni, hogy a fenolos érés és az alkohol fok a borba jobban, tehát a cukorfölhalmozódás és a fenolos érés jobban összhangba kerül. Ez kínaiul hangzik picit, de azt jelenti, hogy hamarabb elkezd puhulni, színesedni a szőlő, harmonikusabb lesz az érése. Ezt úgy tudnám elmagyarázni talán, hogy mi lehet a különbség oka, hogy nagyon erős mérgek ezek a gombaölőszerek, rovarölőszerek, főleg a gombaölőszerek. Olyanok, mintha az ember egy nagyon nagy dózisú antibiotikum kúrán, meg nagyon erős, brutális gyógyszerkúrán esne át. Lenullázódik a bélflóránkba, a baktériumflóra, minden, az emésztőrendszerünk tönkre megy, az anyagcserénk fölborul, minden másra ez kihat. Ezt az emberben már talán egyre többen tudjuk, hogy sok mindennek ez az oka. A növénynél ugyanígy van, a növény se a kőzetből direktbe veszi fel a tápanyagokat meg a talajból, kell neki is ugyanúgy a közvetítő közeg, amit a gombák, baktériumok jelentenek, és ha ezt elpusztítjuk rendszeresen, totális gyomírtószerekkel, rovarölőszerekkel, gombaölőszerekkel, teljesen egy zavart anyagcseréjű növényünk lesz. Tíz év alatt nem fáradt meg a lelkesedés, úgy érzem, úgyhogy lesznek tervek a következő 50 évre.